Országosan is egyedülálló rádió indult Miskolcon. A Csillagpont Rádió a megyei kórházban működik, és a nap 24 órájában az egészséges életmóddal, a betegségekkel és azok kezelési módjával foglalkozik. A műsorok nagy részében orvosokkal, ápolókkal és a témában jártas szakértőkkel készült beszélgetések hallhatóak. Köszöntöm hallgatóinkat, ez itt a Csillagpont Rádió a 94-es MHz-en. Ezen a frekvencián hallható november 20-ától a Borsod-Abaúj-Zemplén megyei kórház alapítványának rádiója, melynek stúdióját az egészségügyi intézmény érsebészeti épületének második emeletén alakították ki. A műsorsugárzás ugyan már hetekkel ezelőtt megkezdődött, az ünnepélyes megnyitót azonban pénteken délután tartották. A Csillagpont Rádió közműsorszolgáltató, főként egészséggel kapcsolatos tematikus műsorokat sugároz. Elsődlegesen egészségmegőrzés, egészségfejlesztés, gyógyítási folyamatok elősegítése a célunk. Ezek mellett természetesen indirekt módon ehhez a feladathoz kötődő beszélgetések, riportok, élő beszélgetések, stúdióbeszélgetések, telefonriportok biztosítják ezt a feladatot, és természetesen menet közben zenék. A Borsod-Abaúj-Zemplén megye betegeiért alapítvány 2009. szeptemberében nyújtotta be pályázatát kisközösségi rádió létrehozására és üzemeltetésére az ORTT-hez. Az ötlet a megyei kórház területén Csillagpont néven futó beruházásból ered. Ennek az uniós pályázatnak van egy kommunikációs feladata is, kötelezően. És akkor gondoltunk rá, hogy persze lehet reklámokat feladni, és sok minden módon reklámozni ezt a projektet, de legegyszerűbb a saját médiummal. Akkor tájt írták ki a kisközösségi rádiófrekvenciára a pályázatot, megpályázta az alapítványunk, nyert, és akkor innentől kezdve egy tematikus egészségrádió címen, Csillagpont Rádió néven működünk. Az elsősorban a kórház és a Szentpéteri kapui városrész területén fogható médium munkatársai már tapasztalattal rendelkező helyi rádiósok, akik az egészségügyi intézmény orvosait, szakembereit is aktívan bevonják majd a műsorok készítésébe.